Na, megérkeztem Staten Islandbe. Ott látszik Manhattan. Elven valahol ott kéne lennie a Szabadságszobornak is, de én most ezt nem kockáztatom meg, hogy itt megtaláljam. De megkockáztatom, hogy megtaláljam. Ott van a lelkem. Hajóból csodálatosan lehetett látni. Ott a arany koronája, szóval a lángja ott izzik, mert hogy ilyen 24 karátos aranylevelekkel borították be ezeket a lángokat képező akármiket. És hogy egy kicsit magából a Staten Islandből is mutassak, és ne csak ennyit, akkor forduljunk meg. Igen, nappal szemben kamerázni nagyon jó dolog. Hát egyelőre ennyi. Most éppen a 40-es buszra próbálok felszállni majd, mert az visz el engem a Botanic Gardenbe, ami mondjuk annyira nem is érdekes, hogy éppen Botanic Garden, de már ezt megpróbáljuk elolvasni, hogy ez micsoda. Richmond Territory, gondolom. Na mindegy, hát majd meglátjuk. Az történt, hogy a 40-es busszal eljöttem valameddig, és most fogalmam sincs, hogy hol vagyok, de hogyha az embernek nincsen úti célja, akkor tulajdonképpen tök mindegy. Itt van a busz megálló, ott van, hogy S40, és most én éppen csak Richmond Ter, ez nem tudom micsoda, ez végig megy a szigetnek a peremén, valamint a Snug Harbor Road-nál vagyok, és itt ki is van írva egy gyönyörűséges kis táblára, hogy Snug Harbor Cultural Center. Mint említettem, a parton jön végig, itt a fáktól nem lehet látni, de ott van a part, és itt le is lehet menni, és én le is fogok menni. És majd el fogok menni arra, mert ilyen aranyos kis, tipikus amcsi kis házacskák vannak. Na, de először lemegyek a partra. Hát őszülünk keményen. Az ősz már csak Amerikában is ősz. Lejöttem ide a partra. És hát gyakorlatilag a túloldalon, ahogy látom, ilyen ipari, hogy hívják, van, ipari negyed. De a hely az végtelenül nyugis. Kicsit talán bosszantóan nyugis, mert hogy egy árval élet nincs itt. Mármint rajtam kívül, de én bőven sok vagyok. Szóval úgy határoztam, hogy meglátogatom Wilson bácsit a Dennis Cominsból, valamerre errefelé lakhat valószínűleg. Azért, mert hogy itt elkezdtem videózni, azért meg már csak nem fognak meglincselni. Egyelőre nincs itt senki. Na, időközben megtaláltam magam. Tehát itt van a Staten Island, ez a állati nagy. A ferry az valahova oda St. George-hoz, ahol van az a pont, oda érkezik. Én meg most éppen itt vagyok. Tulajdonképpen arra gondoltam, hogy egy kicsit így bemegyek, mondjuk ide a Forest Avenue-hoz,
És akkor itt valamit majd megpróbálok. Hát lehet mondjuk találni is. Ja. Úgyhogy majd meglátjuk. Hát emberek, aki erre azt mondja, hogy nem szép, az nem tudom mi van, de szép. És őszülünk, ez gyönyörű szép szerintem. Valószínűleg ő lehet a Botanic Garden, csak én most éppen rossz felén vagyok, mert hogy csak kerítéssel találom szembe magam, de majd megpróbálok bejutni előbb-utóbb.